Szervusztok, szép napot! Ebben a videóban a pánikrohamokról fogok beszélni, és a fő okairól. A mai világban manapság nagyon sok embernek vannak pánikrohamai, és nem tudják igazán, hogy mi a megoldás, vagy mi a fő ok. Bármikor bármi dolog történik, legyen az egy autó probléma, legyen az egy családi probléma, amikor tudjuk, hogy mi okozta azt a problémát, akkor nagyon könnyen meg tudunk mindent javítani, és meg tudjuk korrigálni a vagy korrigálni tudjuk a szituációt. A pánikrohamok azok egy olyan dolog, ahogy így az évek alatt már rájöttem, hogy nagyon kevés ember igazán, vagy érti igazán, hogy mi a csoda folyik. Azt érezzük, hogy egyszer csak így elönt minket egy ilyen furcsa érzés, egy ilyen félelem, olyan, mintha így ilyen bezárulna a világ, és így el vagyunk folytva. És nekem is nagyon sok pánikrohamom volt, és tudom, hogy mi működik, és tudom, hogy mi nem működik. Nagyon sok embernek segítettem pánikrohamokból kikerülni a végérvényesen a világ több országából, és ahogy mondtam ebben a videóban, elmagyarázom azt a pár okot, ami miatt nekünk vannak pánikrohamaink, és hogy hogyan tudjátok ezt akkor szépen elkezdeni, lebontani és kezelni. Mint tudjátok, a belső elménk az egy felvevő készülék, mindent felvesz, legyen az egy beszélgetés, egy érzelem, egy hiedelem, és egy csomó minden olyan is föl van még véve, amiről nem is tudunk, ezért hívják tudat alattinak, mert a háttérben van, és befolyásolja az életünket, befolyásolja hogy az érzelmeinket, az egészségünket, a kapcsolati minőséget és az egész világot befolyásolja, viszont mivel el van bújtatva, nem látható, tehát így marad ez a nagy, ilyen titkos valami, és erre a titokra fogok most nektek vagy segíteni rávilágítani. 2001-ben, akkor voltam 34 éves, a Bostonban laktam, és volt egy összeszólalkozásom a kisfőnökkel. Egy ilyen kis hülye ugribugri csávó volt, és tudod, legszesebben csak leütöttem volna, de miután lezajlódott, vagy véget ért ez a ilyen összeszólalkozás, utána bementem így a kubikolomba, mivel mérnök voltam, és egyszer csak így elkezdett bennem egy ilyen eszméletlen belső feszültség jönni, utána úgy éreztem, hogy a külvilág is így rám szorul, mintha abroncsokba lettem volna, és egy 10 perc múlva a mentőautóba találtam magam, vittek el az orvoshoz, és ott morfium injekciót adtak. Most azt tudni kell, hogy 34 éves voltam akkor, nagyon sportos, szinte alig volt rajtam pár deka zsír, kockahas, úsztam, futottam, jól táplálkoztam. Tehát, ahogy én mindig mondtam, nem a fizikális világ meg a dologról szól az egész. Minden a belső elme, az energetika, amit az elme termel, és annak a programjai. Még az is, amit eszünk, az is az elmének a funkciója. És azt szeretném akkor mondani, hogy bevittek ugye a rendelőbe, a körzeti orvoshoz, akkor kaptam egy morfiumot, 3 vagy 4 napig nem mentem dolgozni, és tudni kell az, hogy én akkor jártam terápiára, mert éreztem belül, hogy tele vagyok feszültséggel, meg minden, és ugye volt egy komoly mérnöki állásom, tehát minden papíron jó volt. Jártam terápiára, de ahogy majd elmondom, közüknél volt hozzá, köze nincs a legtöbb embernek ehhez. És tehát akkor elvittek, akkor 4 nap múlva visszamentem, akkor jobb voltam, mivel hát tele volt a morfiummal, ugye, tehát az a fizikailag külsőleg akkor lecsillapítottak, de igazán ettől a gyökérok nem múlt el. És 2010 óta, mióta csinálom ezt, 2010 február, mióta csinálom ezt a coachingot, azóta tanultam ki ezeket a nagyon érdekes és nagyon precíz recepteket, hogy mi okoz pánikrohamot, mi okoz szorongás, mi okoz kapcsolatbeli problémákat, és hogy lehet mindezt megfordítani, úgy, hogy működjön. Tehát a pánikroham igazándiból az két fő dolognak így a
az eredmény. Az egyik az, amit mindig is mondtam eddig, hogy az ember úgy érzi, hogy nem szerették. Legyen ez apa, anyai ágon, vagy mind a két ágon, ez bármikor hozzám egy kliens eljön, vagy egy páciens, hogy mondják, hogy pánikrohamom van, segítsél Robi, akkor mindig először, az első egy-két alkalommal átvizsgáljuk azt, hogy mikor érezték úgy a múltba, hogy őt nem szerették. Enélkül, ha ezt nem oldjuk meg, abszolút nincs maradandó változás. Több száz része van az idővonalunknak, ezt angolul timeline-nak hívják. Az idővonalunkon több száz olyan esemény van, amikor úgy éreztük, hogy nem szerettek, de mikor visszamegyünk a legelsőhöz, tehát általában gyerekkorba, két-három éves korba, vagy egy-két esetben vannak még korábbi események, akkor ott átvizsgáljuk azt a történetet, és átnézzük tüzetesebben több szemszögből. Azért vannak problémáink ma, mert valamikor a múltban rossz döntést hoztunk, és rossz konzekvenciát vontunk le. A rossz konzekvencia nem azt jelenti, hogy teljesen rossz, csak annyi, hogy részben nem korrekt, tehát részben nem a pontos. És bármikor az embernek ez a pánikrohama van, akkor mindig ott van egy szeretethiány, és egy biztonság hiány. A biztonság hiány az egy nagyon érdekes valami, mert nem minden logikusan vagy lineárisan jelentkezik meg az életünkben, és elmagyarázom azt is, van egy történetem egy hetes tapasztalatom, vagy egy kliens történetem. Elmagyarázom, milyen érdekesen az ego, ahogy tolja a dolgokat és torzít dolgokat. Menjünk most vissza először akkor a szeretetre, a szeretet hiányra. Mindenképpen van, és ezért szenvedünk, mint egy emberiség, mert valami kor, réges-réges-réges-régen, még az őskorban is, de ebben az életben is, valahogy úgy döntöttünk, hogy minket apu, anyu nem szeretett. Na most ezek annyira egy ilyen összetett, komplikációt teremtenek, hogy ha ezt nem korrigáljuk ki, akkor bele fogunk dilizni egy pár évtized után. Én általában így a közepes 30-as, vagy inkább a 40-es és az 50-es generációhoz beszélek, csak azért, mert a legtöbb 20 éves ők még nem érkeztek el ahhoz a ponthoz, hogy érezzék a problémának a nehézségét. A másik meg, hát ugye, tudod, fiatalság, bolondság, Juventus, Ventus, mindent tudnak, tudod, nekik, ők elpusztíthatatlanok. De mikor az ember eléri a 40-es, 50-es kort, akkor már tudod, itt fáj, ott fáj, amúgy fáj már, tudod, párszor pofára estünk, és akkor egy kicsit ilyenkor az ember már hajlandó egy kicsit mélyebbre nézni. A szeretet hiány nagyon fontos megoldani, mint mondtam, át kell nézni mindig a történetet, de nem csak a mi szemszögünkből. Tehát mikor visszamegyünk egy regresszióban, akkor ugye följönnek ilyen kis foszlányok, ilyen memóriafoszlányok, de át kell nézni a többi résztvevő szemszögéből is a sztórit. Tehát, ha úgy érezzük, hogy ott voltunk kisgyerekként, és ott volt apa meg anya, aki akkor éppen veszekedett, és mi úgy éreztük, hogy minket nem szeretnek, nagyon fontos átnézni az apa szemszögéből is, hogy mit lát. Nagyon fontos átnézni az anya szemszögéből is, hogy ő mit lát. Tehát ezt egy ilyen több szemszögből való átvizsgálás, az mindig egy nagyon komoly gyógyuláshoz vezet. Mivel amire mi emlékszünk, az igazán csak a saját szemszögünk. Ez volt, tudod, anya hisztis volt, dilis volt, a papa meg izé volt, i volt, vagy mit tudom én, mindenkinek megvan a maga sztória. Viszont, amikor áttekintjük az ő szemszögükből is a sztorit, akkor látjuk, hogy apa azért ivott, mert szeretet hiánya volt, anya azért tisztizett, mert papapapapa. Tehát ott mindig vannak olyan ilyen bújtatott, vagy ilyen kitörölt részletek, amire nem emlékszünk, és ha csak a saját szemszögünkből nézzük a történetet, és azt a sztorit visszük tovább, abba bele fogunk dilizni. És
ez, ami most történik az emberiséggel, hogy ezeket az ilyen tudatalatti sebeket, meg ilyen félreértéseket, ezeket ki kell. Fel kell hozni a felszínre, és át kell vizsgálni, és elengedni őket. Csak úgy tudjuk elengedni őket, hogyha precízen, metodikusan átvizsgáljuk őket. Ennek van egy nagyon jó pofa, de mély logikája. Tehát ez egy komplex logika. Tehát meg kell oldani a szeretet hiányban a gondokat, rengeteg töredezett ilyen hiedelem, meg ilyen ellentétesség lehet, hogy később kialakult, de ha ez már egyszer megvan, megoldjuk így a gyerekkori fő eseményt, utána beindul egy pozitív lavina, egy pozitív változás az életünkbe, és már a következő lépéseket tudjuk kezelni. Amíg ez a lépés nincs megoldva, addig, ahogy mondtam talán, mintha a beton alapzatban nem lenne cement, az egész szét fog esni. Nem lehet rá építeni, nem lehet egy életet építeni rá. A másik, ami a pánikrohamban fontos, hogy ez az a biztonság hiány. Bármikor ér minket bármiféle trauma, legyen az érzelmi trauma, fizikai trauma, vannak komolyabbak a szexuális traumák, 11 fő trauma kategória van. Bármikor ér minket egy trauma, majdnem minden traumában van egy olyan, hogy jesszusom, ez ijesztő, itt nem érzem magam biztonságban. És ez a biztonság érzet hiánya, ez a tudat alattiba így leragaszt, vagy lerögzít egy olyan típusú ilyen félelmet, hogy azzal a félelemmel mi utazunk tovább, és éljük az életünket. Viszont nagyon-nagyon félünk a veszélytől, és mindig úgy érez, mindig a biztonságot keressük, még akkor is, ha biztonságban vagyunk. És a pánikrohamnak úgy, akkor ez a két fő összetevője van, az, hogy nem úgy érezzük, hogy nem szeretnek minket. Ez annyira tudatalatti, hogy a legtöbb embernek tényleg egy kicsit úgy el kell gondolkodni és mélyebbre menni, mert hogy miért van az, hogy én, ahogy az én esetemben is összeszólalkoztam a kisfőnökkel, és miért volt pánikroham? Mert ugye szeretet hiányom volt évtizedekkel ezelőttről, vagy az esemény előttről, de biztonságérzet hiányom is volt, mivel traumáim voltak. És a biztonságérzetet megoldani az egy nagyon érdekes dolog, mert hasonlóképpen vissza kell menni arra a ponthoz, vagy ahhoz a ponthoz, ahol mi úgy éreztük, hogy nem vagyunk biztonságban. Körülbelül 50-60% az embereknek el tud menni egy helyre, hogy azt mondja, hogy igen, itt volt, 4 éves voltam, tudod, a játszótéren voltam, és akkor puf, valami történt, és akkor annak a sztorinak megvan a maga a struktúrája, és azon szépen át kell menni. De volt egy hete talán, egy 18 éves kisrácot dolgoztam, és mondta, hogy neki is pánikrohamja volt. Volt egy ismét, és kérdeztem neki, hogy volt-e olyan esetleg, vagy olyan történet, hogy nem érezted magad biztonságban. Természetesen vele már megoldottam a szeretet hiányt, ő neki érdekes módon nincs könnyű hozzáférhetősége, tehát ilyen trükköket, hipnotikus nyelvezetet, meg trükköket kell alkalmaznom ahhoz, hogy gyógyulhasson. De ő mondta, hogy ő nem emlékszik arra, hogy neki bármikor lett volna egy olyan biztonságérzet hiánya. Most ez egy nagyon érdekes dolog, mert a legtöbb coach azt mondja, hú, basszus, most mi van? Most mit csinálok? Mert anélkül, ha azt nem oldjuk meg, akkor a pánikroham megy tovább, folytatódik. Van egy olyan trükk, hogy mind át lehet fordítani így a kérdést az ego szemszögéből. Tehát azt mondta neki, hogy oké, volt egy olyan esemény, emlékszel te olyanra, hogy valaki az életedben, legyen az barát, osztálytárs, akár családtag, aki nem volt biztonságban. És egy kicsit már logikátlanabb az egész, de az ego a védekezését, meg így a rezisztenciát, tehát az ellenállást akkor feloldja, és azt mondta, hogy igen, volt egy olyan esemény, amikor ők egy bandába verődtek, és körülálltak egy ilyen kis duci srácot, osztálytársat, és elkezdték fenyegetni, meg cikizni, meg egrecéroztatni. És utána azt csináltam a sráccal, hogy oké, meséld el, mi történt. És mondta, hogy ott 4-5-en voltak, ott volt középen a kisrác, és mondtam neki, hogy mi volt szerinted így a legfőbb oka arra, hogy annak, hogy így ti így elkezdtétek cikizni. Mi volt az ő energiájában, vagy így a fellépésében számotokra
kihívó vagy veszélyes? Okay. Ez egy váratlan kérdés, mert amikor az ember bandába verődik, és valakit próbál elnyomni vagy bántani, akkor nem arra gondol, hogy ez az ember számomra miért kihívás, vagy miért veszélyes, vagy ilyesmi, hanem az, hogy fú, most tele vagyok dühhel, meg haraggal, és akkor most ki élem magam ezen a másik emberen. És nagyon érdekes választ adott a kisrác, persze gondolkodni kellett, ezek mélyebb dolgok, és azt mondta, hogy hát, mindnyájan, akik körbeálltuk, mi sportosak voltunk, vékonyak, és nagyon gyorsan tudtunk futni. És akkor kérdeztem tőle, hogy oké, és a ducika az tud gyorsan futni? Nem. És mondom, ez veszélyt jelez, vagy jelent nektek? És akkor így elgondolkoztak, hogy lehet, hogy igen. És így teljesen jelpirosodott, hogy igazándiból ők egy ilyen tudatalatti veszélyt láttak abban a kisrácban, hogy duci nem tud futni, és lehet, hogy az ő így a fizikai képtelenségei miatt, vagy az esetlensége miatt ő visszatartja a bandát, a csoportot, és veszélybe fog kerülni, ha bármi baj jön. Milyen érdekesen működik az elme, nem? Hogy megtámadunk egy olyan valakit, aki tudatalatt mi azt hisszük, hogy veszélybe fog minket sodorni, vagy hozni. Hogyha jön a veszély, akkor ő ugye nem lesz az az erős, aki mi vagyunk. Legalábbis így gondoljuk. Na, és az történt, hogy mondtam neki, hogy tehát ott volt a történet, egy rengeteg ilyen technikát én kidolgoztam, így az évek alatt, ugye a szoftvermérnökség, igen, a hátterem az nagyon jól jött, és akkor mondtam neki, hogy oké, csinál, nyomjuk meg a pause gombot, amikor szünet, ugye, mint a lejátszón, és mindenki így megmerevedik, és te, mint egy felnőtt, vagy egyedül képes arra, hogy mozogjál ebben a képben. És mondtam neki, hogy akkor nézzük át a kisrác, a kis duci srácnak is a szemszögét. Mik az érzelmei? Tehát persze rögtön félelem, mitől fél, de mikor átnézzük, vagy átnéztük ebben az esetben a kisrácnak, a ducikának a félelmeit, olyan dolgok jöttek fel a srácnak, ami nagyon-nagyon sokat segített neki ugye gyógyulni, vagy a gyógyulásban. Elmondom miért. Bármikor van egy ilyen szitu, hogy több ember van egy ilyen traumatikus, vagy egy ilyen konfrontációs szituban, vagy a másik emberek tartanak olyan energiákat bennük, ami hozzánk, vagy ránk is alkalmazható, vagy ránk is, nekünk is igaz, számunkra is. Milyen érdekes, hogy ugye magyarul ezeket nem nagyon mondta még eddig, nem baj. Az a lényeg, hogy minden résztvevő, minden ilyen sztoriban a résztvevő, annak van a számunkra is alkalmazható érzelem szinte, amiket ők mondanak, hogy mit őt érez, amiket ők éreznek, az bennünk is megvan. Jó, tehát ez a lényeg. És amikor ezeken átmegyünk, a saját elménk elfogad ezeket úgynevezett pozitív leckéket, ilyen pozitív tanulásokat, és elkezdi elengedni ezt a feszültséget, ezt a negativitást, ezt a fájdalmat. Tehát le volt ugye merevítve ez a sztori, és akkor a kisrác 18 évesen járkált az emberek között. Ez olyan volt, mint ilyen videójáték, és akkor megkértem rá, hogy csináljunk most egy újabb feladatot. Legyél te most a vezér, de jó indulatú vezér, és magyarázd el a többieknek, a banda többi tagjának, hogy mi az, amit a kisrác igazán akar, mi az, amit érez, mi az, ami számára ugye fontos, amit a bandába verődöttek nem láttak, és a kisrác elkezd nekik mondani, hogy hát ez a fiú fél, ugye ő is, neki is megvan a maga traumája, általában a traumák okoznak a elhízást, mert a felgyülemlett, ugye a zsírréteg az védelmet jelent. Tehát valamiféle bántalmazásokra egy ilyen testi kompenzáció. És akkor a kisrác szépen elmagyarázta a többinek, és magának is, a fiatalabb verziójának is. Elmagyarázta, hogy te figyelj, hát
tudod, a kisrác ettől félt, attól félt, te meg attól féltél, hogy a kisrác téged bajba hoz. És amikor ezeket mi szépen így át kimondjuk, akkor engedődik el ez a bennünk felgyülemlett gyűlölet, harag, düh a világ felé, mások felé, és felszabadulunk. És mindig, mikor ilyen van, alul a tudat alatt nagyon sok bűntudat van. És amikor a bűntudatot elengedjük, akkor utána már mellette nem lehet több ilyen düh, meg gyűlölet, meg hasonló. És utána mondtam neki, akkor ismét nyomjuk meg ezt a lejátszó gombot, akkor beindult ugye ismét a kép, de már a mentális kép teljesen más volt, sokkal pozitívabb volt, akkor már barátságosabbak voltak, és mondtam a kliensemnek, hogy mutasd meg ennek a kis srácnak, aki a duci kisrácnak, hogy hogyan lehet egy jó, biztonságos, szeretetbeli és egy életet úgy kialakítani, hogy az neki jó legyen. Ez egy érdekes technika, mert mikor mi megmutatjuk vagy magunknak, egy fiatalabb verziónak, hogy te figyú, ebben a szituban te meg vagy rekedve, gyere, kivezetlek ebből, és így, meg így, meg így tudsz kialakítani egy működő életet, ő ezt megcsinálta a kisrácnak. És amikor ezt csináljuk, ez egy úgynevezett egy leadership technik, tehát angolul egy vezetőségi, vagy egy ilyen leadership a technika, mikor bármi bennünk van, meg vagyunk rekedve, valami nem működik, akkor tudni kell azt, hogy valakinek hozzánk közel ugyanez a problémája van, csak még erősebben. És úgy tudunk kiszállni a saját félelmünkből, hogy másnak elkezdünk beszélni, és segítünk neki ebből kiszállni, és ezen a segítségen keresztül mi magunknak is segítünk. És ezután a session, vagy a meeting után a kisrác 2-3 nap múlva teljesen jobban volt. Annyi kell az integrációnak, hogy leülepedjenek a dolgok, mert ugye ki kell venni a tudatalattiból a rossz programokat, és utána be kell tenni jobb programokat is. És utána akkor van ugye a technikának még olyan, hogy elmegyünk a jövőbe, 3 különféle helyre, és megnézzük, hogy most már hogyan alakult a szitunk jobban, pozitívabban, és amikor az elme minimum háromszor, a 3 az egy jó szám, ez egy prim szám, és valami oknál fogva a tudat alatti a prim számokat elfogadja. 6 hónap múlva is tök jó az életem, 2 év múlva is tök jó az életem, és 5 év múlva jövőben is fantasztikus minden, utána elfogadja, hogy marha jó az életem, és betesz magának egy olyan hipnotikus programot, ami egy jó, pozitív hipnotikus program, amivel ő elkezdi ezt a pozitív jó életet formálni. Jó, hát ennyi volt, gyerekek. Még egyszer, akkor gyorsan összefoglalom. A pánikrohamoknak ugye mindig ott van 2 fő komponense, ugye az egyik a szeretethiány, a másik pedig a biztonsághiány, és ha ez a 2 meg van oldva, lehet, hogy több tucat helyen van így a múltunkban, ezeknek így a töredezése, ha azokat megoldjuk, akkor véglegesen el tudom érni egy olyan pontot, hogy nincsenek ezek a komoly pánikrohamok, és utána természetesen tudjuk folytatni az utunkat, meg tudjuk folytatni így a spirituális fejlődésünket. További szép napot, szervusztok!